nincsen sok mesélni való. Hál' Istennek, ahogy én ide bejöttem, én éreztem, hogy ez lesz az életem tengelye. Háború előtt ez egy nagyon nagy üzlet volt. Széchenyi hozta be Libert az országba, és mondta, hogy optikailag egy kedvező szituációt fog kapni. Úgyhogy 10 méteres portál volt ott. Előzőleg a szemközt, mert ez a pult is most már 175 vagy 76 éves. 1841-től. Úgyhogy komoly vevőkörrel dolgozott az üzlet. Mert persze a háború sok mindent teljesen tönkretett. És ugye sokan jöttek külföldről is, mert hogy optikailag a Libel volt itt a döntő. De hát aztán én ezt az örökséget kellett, hogy tovább vigyek. És azért nagyon igyekszem, hogy minden maradjon úgy, ahogy volt annak idején. Persze akkor, amikor elvették a helyiséget, akkor sok minden megszűnt, volt gép, amit elvittek, stb. Amikor leállamosítottak, de visszakaptam az iparomat. Mert ugye mondtam, hogy én csak az iparomhoz ragaszkodom, és megkaptam. Szóval nehezen vettek fel annak idején leányt, mert ez férfi szakma volt, komoly fizikai munka. Ugye az üveget megcsiszolni, komolyan kell fogni a csiszológépnél, hogy ki ne vágja az ember kezéből. És jó formaérzéknek kellett lenni, mert a csiszolókövön formáztuk ki nagyjából. De hát akkoriban nagyon sokat csiszoltam. Szép munka volt. Ma már tisztára gépiesítve van az egész. Ez van, szóval megváltozott minden szakma, nem az enyémé, a szabóké, a suszteroké, minden szakma már gyárilag megy. A 96 betöltve a 97-et csinálom, szóval 76 év leszaladt emögött. De hál' Istennek még nagyon jól látok, azért merek még itt állni. Sokat változott, tehát ugye ma már orvosilag be tudnak ültetni ezt, azt, a szemüvegbe a plafont tudják adni, csak nem helyette néznek. De ma már az optikában a csúcs megvan. Úgyhogy az csodálatos valami. Csak azt tud dolgozni, akinek jó szerszámai vannak. Ezekkel fogja meg az ember. Várjál csak. Ez például már majdnem 200 éves. Úgy hívjuk, hogy ficu. Mindegyik más. Ez is például bújtatott, és hozzávetőlegesen 180-200 éves. És még mindig olyan jó anyag, hogy még mindig
nem hajlik el a szocialista rendszerbe, nagyon sok fogót csináltak. Olyan lágy volt, hogy a fogó elhajolt, de a szemüveg, amit akart az ember, az nem. Hát persze, ez például domború, homorú. Mindegyik más megoldás. Hál' Istennek tudtam segíteni sok emberre, akiknek tényleg úgy kellett megoldani, pláne háború után. Nem volt anyag, nem volt keret, nem volt lencse. Egyszer egy nagy darab bolgár férfi jött be, hogy adjak szemüveget a kislányának. Ahogy egy apa kérni tud, azt nem lehet visszautasítani. Ja, megmutatta a receptet, -32 háború után, amikor nem volt semmi a világon. De aztán egy csiszolómester volt, aki templomüvegeket tudott legyártani, összeállítani, stb. És hát ő elkezdett csiszolni a kitört kirakat üvegekből. És elmentem hozzá, azt mondta, ő meg tudja csinálni, de nincs hozzá üveganyaga. Itt az Irányi utcában volt egy zálogházas, valaha háború előtt zálogházas volt, és ugye sokan meghaltak, disszidáltak, sok mindenük ott maradt az embereknek. Kérlek szépen, én oda bejártam, jól ismertem, hát mindegyiknek volt szemüvege, de hát jól ismertem, és mindig körülmentem, hogy mi van náluk. Hát láttam ólom, kristály poharakat. Ilyen vastag talpa volt, és szépen megcsiszolt lent. Megcsiszolt oldalak, talán 6 vagy 8 oldala volt a pohárnak. 6 darab volt, mind a 6-ot megvettem. Itt volt, és jó, sokáig babusgattam, cirógattam, és aztán vettem a fáradtságot, és ezzel a gyémánt ceruzával a harang részét, a pohárnak körülvágtam. És kalapáccsal levertem az oldalt, tehát a vastag alap megmaradt. Elszaladtam, nem emlékszem a nevére, mindig csak papának mondtam ezt a csiszolómestert. Ezzel vágtam körül. Ahogy volt a csiszolása a pohárnak. Na és sikerült megcsinálni. Persze, hát keretet is kellett, mert a háború után arra a bolgár koponya, a magyar koponya alkatra még valahogy még volt, de a bolgárok más koponya alkatúak. Volt celluloid alapon, és úgy fűrészeltem ki,
hogy az arcára abból a méretből össze lehessen állítani a szemüveget. De úgy, mint ahogy a nagykönyvben meg van írva, a kerettől a lencséig mindent én szereztem. Hát, mikor a kislány fölvette a szemüveget, az apja, anyja itt volt. Anyu, te ennyire szép vagy! Akkor látta először. Na, úgy gondolt el, hogy este, amikor lefeküdt, damasz szalvétába csomagolták be a szemüveget éjszakára, hogy baja ne történjen. Volt olyan fiúcska, akinek festőművész volt a papája. Híres magyar festő, és a gyermek szürke hályokkal született. És amit meg nem műtötték, eleinte nem értették, csúszott, mászott, mindent megfogott, mert úgy tudott véleményt kapni bármiről, ha csak megfogta. Hát tisztára vak volt. És az is hál' Istennek megműtették, nagy felnőtt keretet összeforrasztgattam picire, hogy a lencsét bele lehessen, mert a hályok műtétnél az emberi lencsének megfelelő erősségnél erősebbet kell a szemüvegbe bele dolgozni. Ma már beültetik a műanyag lencsét, de abban az időben az a gyerek is, mikor autóval hazavitték, mi ez? Nem tudta elképzelni, hogy a kövezetje mintás legyen. Ugye, soha nem látta. De hát akkor jött rá, hogy ő milyen millióben él. Szóval több ilyen apró, cseprő dologba az életben tudtam segíteni. Nézd, kedvesem! A nagy hal mindig támadja a kicsit. Ez örök törvény az életben. Családon belül, nemzeteken belül, stb. A kis üzleti életben ugyanígy ez megvan. Viszont annak idején olyan sokat tudtam adni embereknek, hogy még a családok visszajönnek. És nem adom azt van minden, a legdrágább szemüvegtől kezdve, ugye, a legfinomabb kereti. A keret döntő, mert hogyha hitvány a keret, nem jól fedi, nem jól adja a képet a szemnek. Az sose jó. A keretre nem a divata fontos, hanem hogy a koponya szerint a csonthoz hogyan tud odasimulni, hogy a lencsének a fókusza az idegbelépésre megfelelő legyen. Ez a döntő. Én úgy akarom, hogy 1,5-2 év után, ha visszajön, a testének egy része legyen, az a szemüveg. Én háborús sérült vagyok. 3 emelet omlott rá a háborúba. Szerencsére nyomorék gyerek nem lett.
De én megmaradtam. A nyoma most is érezhető. Életre ítélt a bomba. Jó. És tudjanak róla, hogy minden 100-szorosan igaz, ami látszik, annak a sokkal több, Na most sokkal több, mint a normál